Jelenti magát Jézus háromszor esztendőben. Jézus magát úgy jelenteti már. Először jelenti nagy karácsony napján. Jézus magát úgy jelenteti már. Másodszor jelenti húsvét napján. Jézus magát úgy jelenteti már. Harmadszor jelenti piros pünkösd napján. Jézus magát úgy jelenteti már. Nagy karácsony napján nagy hóeső esett. Jézus magát úgy jelenteti már. Hangos húsvét napján Duna megáradott. Jézus magát úgy jelenteti már. Piros pünkösd napján rózsa kivirágzott. Jézus magát úgy jelenteti már. Évekkel ezelőtt egy evangélikus ifjúsági táborban vehettem részt. Az egyik program egy vetített képes előadás volt. Gyönyörű képek voltak a vásznon, nagyon szép gondolatok kapcsolódtak hozzá, és alattuk végig szólt a zene. Nyugati, könnyű zene. Magyar dallamot egyáltalában nem hallottam. Akkor azon gondolkoztam, nincs a mi hagyományunkban jobban ideillő magyar dallamvilág. 1929-ben Kodály Zoltán a Magyar Népdal művészi jelentősége című cikkében a népdalról így írt. Mint egy nagy gyűjtőmedencébe századokon át belefolyt a magyar érzelmi élet minden patakja. Nyomot hagyott benne a magyarság minden lelki élménye bölcsőjétől fogva. Igen, a magyarság számára ilyen lelki élmény lehetett a vallásosság, a keresztény hit, az Isten hit. Ez szól a népdalok szövegében is, különböző formákban persze. Van, ahol csak az Isten nevét említi a szöveg. Úgy, ahogy a hétköznapi életben is azt mondjuk, hogy Isten éltessen, vagy Isten hozott, vagy adjon Isten jó napot. A dallamok nagy részében azonban sokban mélységes hitről tanúskodnak a szövegek. Így szól a magyar népdal és a vallásos istenhit, így szólalhat meg ünnepen, hétköznap, az élet nehéz, súlyos idejében, vagy akár a vidámság, öröm pillanataiban is. Egy kedves magyar találós kérdés így hangzik. Kerek egy ég alatt, kerek istenfa. Kerek istenfának szép 12 ága. Szép 12 ágán 52 virága. 52 virágon 3 aranyalma. Rögtön ki lehet találni, de őszintén mondom, a 3 aranyalmát nem tudtam rögtön. Mindaddig, míg nem tanultam meg egy szép dallamot, egy szép Szent Iváni dalunkat, amelyet Kodály Zoltán a század előn gyűjtött, aztán később más gyűjtők is lejegyezték, legvégül 1958-ban Vikár László. Jelenti magát Jézus 3-szor egy esztendőben. Akkor tudtam, hogy a 3 aranyalma a 3 nagy ünnep. Karácsony, húsvét és pünkösd. De szól nem csak a 3 nagy ünnepen, hanem az esztendő sok-sok ünnepéhez kapcsolódnak olyan dallamok, amelyek a vallásosságot, az Isten hitet tükrözik.
A pünkösdnek jeles napja, Szentlélek Isten küldötte, erősíteni szívüket az apostoloknak, melyet Krisztus ígért vala egykor a tanítványinak, mikor menvén mennyországba mindenek láttára. Tüzes nyelveknek szólása, úgy, mint szeleknek zúgása, leszállott az ő fejükre nagy hirtelenségre. Dicsértessék Atya Isten, mindörökké Fiú Isten, szent lélekkel egyetemben a nagy Úristennek. Mi van ma, piros pünkösd napja, holnap lesz a második napja. Jól megfog a lovak kantárját, hogy el ne tapossa a pünkösdi rózsát. Lányok vagytok, szépek vagytok, piros az orcátok, kertbe mentek, rózsát szednek, fáj a szívem rátok. Szálljon a házunkra az Isten áldása, mint az előtt szállott az apostolokra. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Mindörökké, ámen! A nehéz napokban is szólt a dal, az ének, és benne tükröződik a vallásos szemlélet. Keservesekben, bújdosó énekekben, siratókban. Nem tudja azt senki, csak a jó Isten. Milyen bánat nyomja az én szívemet. Énekelte a 30-as években a Körösfői Péntek Jánosné. Bartók Béla jegyezte le a dallamot, ezt is hallani fogjuk. Aztán egy szép Kászonimpéren Kodály Zoltán által gyűjtött dallam következik. Áldjon meg az Isten minden javaival, mint kerti violát, drága illatokkal, mondja a szöveg. A harmadik dallam egy katonadal. Azt gondoltam, nem kellek katonának, gondját viselem az édesanyámnak. De már látom, nem viselem szegénynek, oltalmára hagyom a jó Istennek. Nem tudja azt senki, csak a jó Isten. Milyen bánat nyomja az én szívemet. Ha kicsapna, tenger lenne belőle. Nagy a világ, elborítná örökre. Arra kérem én a jó Istenemet, gyógyítsa meg az én gyenge szívemet. Gyógyítsa meg csak még egyszer, ha lehet, hanem pedig most vegyen el engemet. Gyógyítsa meg csak még egyszer, ha lehet, hanem pedig most vegyen el engemet. Szólin elmennek, míg a fák elsírnak. Gyenge ágairól levelek lehullnak. Hújjátok levelek, rejtsetek el engem, mert az én édesem sírva keres engem. Sír az út előttem, s bánkódik az ösvény, még az is azt mondja, áldjon meg az Isten. Áldjon meg az Isten minden javaival, mint kerti violát,
drága illatokkal. Befütyült a gőzös az állomásra, a mostani búsregruták számára. Szervusz lányok, a jó Isten veletek, már én többet nem beszélek veletek. Azt gondoltam, nem kellek katonának, gondját viselem az édes anyámnak, de már látom, nem viselem szegénynek. Oltalmára hagyom a jó Istennek, de már látom, nem viselem szegénynek. Oltalmára hagyom a jó Istennek. Kedves, humoros énekekben is ott van a vallásos szemlélet. Talán lakodalmakkor a vő fékezte az éneket, a házasságról szóló ének, vagy a kánai menyegzőről szóló éneket énekelték, de talán ide lehet sorolni azt a tanító éneket is, versengő éneket, középkori gyökerei vannak a dallamnak, a virágok vetélkedését. A búzamezőben háromféle virág, énekli az énekes. A búzamezőben háromféle virág, a legelső virág, a szép búza virág, a második virág, a szép szőlő virág, a harmadik virág, a szép szegfű virág. Így szól a hozzája a szép búza virág. Szebb vagyok, jobb vagyok, annyival náladnál, mert engem elvisznek az oltári helyre. Ott neveznek engem Jézus szent testének. Így szól a hozzája a szép szőlő virág. Szebb vagyok, s jobb vagyok, annyival náladnál, mert engem elvisznek az oltári helyre. Ott neveznek engem Jézus szent vérének. Így szól a hozzája a szép szegfű virág. Szebb vagyok, s jobb vagyok, annyival náladnál, mert engem leszednek, kalapjukba tűznek. Kalapjukba tűznek, kevélyen viselnek. Kevésségük miatt pokolra vettetnek. Az igaz messiás már eljött, sokféle csodákat köztünk tett. A vizet is borrá tette, a nász népet vendégelte Kánán menyegzőben, a nagy vendégségben. Ott nagy lakodalmat kezdének, Jézus is meghívták vendégnek. Őt követték tanítványi, mint a tyúkot a fiai Kánán menyegzőben, a nagy vendégségben. Az első pár ételt fölhordták, Jézust is avval megkínálták. Tetszett mindenben az étek, csak a borban volt a vitek. Kánán menyegzőben, a nagy vendégségben. Jézus
hogy igazságot tenne, szűzanyag írése meg lenne, parancsol meríteni, útból 6 medret tölteni. Kánán menyegzőben, a nagy vendégségben, a szolgák is frissen kijöttek, útból 6 medreket töltöttek, Jézus borrá változtatta, első csodáját mutatta. Kánán menyegzőben, a nagy vendégségben, adj Isten, hogy mi is örüljünk, így mulatságban részesüljünk, jóból mellett tuda nélkül, mit ér a táncudás nélkül. Kánán menyegzőben, a nagy vendégségben. A szerelemről, házasodásról szóló énekek közt is ott találhatjuk ezt a szemléletet. Egy kedves ének, lakodalomba menő pár énekelhette ezt, menve a templomba. Segéllyel, Urunk, Isten, ahová mink elindultunk. De különösen tetszik nekem az a szép ének, amelyiknek a szövege így szól: nem te véled akartam én, nem te véled akartam én, rózsám, egy tányérból enni. De az Isten úgy akarta, de az Isten úgy akarta, sej legyen meg az akaratja, sej legyen meg az akaratja. Nem te véled akartam én, nem te véled akartam én, sej rózsám egy tányérból enni. Sej rózsám egy tányérból enni. De az Isten úgy akarta, de az Isten úgy akarta, sej legyen meg az akaratja. Sej legyen meg az akaratja. Különös, hogy gyermekjátékokban is ott találjuk ezt a szemléletet. Dalolják a gyerekek, hogy Bibliási Panna, Bibliási Panna. Egy másik dallam, gyerekjáték. Mit akar ez az egy ember? Ninive, Ninive, király, király biztos. Azon gondolkodtam, hogy kerül ez a Ninive a magyar gyermekek ajkára. Míg nem Náhum próféta második könyvében olvashatja az ember a leányok, asszonyok elrablását. Nos, bizonyára ez a történet elevenedik meg akár a magyar gyermekek játékában is. Mit akar ez az egy ember? Ninive, Ninive, király, király biztos. Legszebb lányot akarom, Ninive, Ninive, király, király biztos. Legszebb lányom nem adom, Ninive, Ninive, király, király biztos. Betöröm az ablakon, Ninive, Ninive, király, király biztos. Katonaságot hivatok, Ninive, Ninive, király, király biztos. Katonaságtól nem félek, Ninive, Ninive, király, király biztos. Legszebb lányomon adom, Ninive, Ninive, király, király biztos. Szép esti énekeink vannak. A fényes nap immár elnyugodott. Moldvai Simon Ferenc Józsefné énekelte. Énekeskönyvünkben is megtaláljuk, az evangélikus énekeskönyvben, akár csak az hol én elmegyek korábban hallott dallam változatát. Ezt egy szép imádság követi. Erdélyi Zsuzsanna, Hegyet hágék, lőtőt lépék című gyönyörű kötetéből. Végül pedig adjon Isten jó éjszakát. Ezt a változatot Kecelen Szomjas Schiffer György gyűjtötte 1964-ben. A fényes nap immár elnyugodott, a föld szintén sötétben maradott,
változott, fáradtaknak nyugodalmat hozott. Minden állat megy nyugodalomra, az Istentől kirendelt álomra. De én, Uram, úgy megyek ágyamba, mintha mennék gyászos koporsomba. Midőn ágynak adom a testemet, deszka közé zárhatom életemet. Hosszas álom érheti szememet, a kakas szó hozhatja végemet. Uram Teremtőm, hálákat adunk a Te szent felségednek, végtelen szeretetedért, hogy a mai napon gondot viseltél reánk, erőt, egészséget nyújtottál számunkra, munkánkban segítettél, és a Te gazdag tárházadból megelégítettél. Köszönjük a Te gondviselő kegyelmedet, hogy gyarló létünkre nem számláltál a sírba szállók közé. Szent felségednek legyen mindenben dicséret, dicsőség, most és mindörökkön örökké. Amen. Adjon Isten jó éjszakát, küldje hozzánk szent angyalát, terjessze ránk szent áldását, bátorítsa a szívünk álmát. Mennyi csillag van az égen, mennyi fűszál van a földön, Jézus annyiszor áldassék, Szűz Mária tiszteltessék. Tiszták legyünk a vétektől, mentek minden veszélyektől, reggel megújult erővel, szent nevedben kelhessünk fel. Reggel megújult erővel, szent nevedben kelhessünk fel. Isten áldjon meg Péter Pál, mondja a köszöntő szöveg. Vagy most érkeztünk e helyre, most érkeztünk e helyre. És ennek második versében azt halljuk, áldás szálljon e házra, e háznak gazdájára. Kodály Zoltán azt írta, az ünnepi köszöntők mind egy melegebb, barátságosabb, testvéribb, emberszeretőbb népélet emlékei. Bár efelé tartana a világ. Most érkeztünk Eszelyre, a versemet, énekemet mondom kedvemre. A versemet, énekemet mondom kedvemre. Áldás szálljon háznak gazdájára, mi eljöttünk virasztani Péter napjára. Mi eljöttünk virasztani Péter napjára. Máskor is elvigrasszuk, áldását rá árasszuk, úgy, mint mennyben szent seregben megboldogítsuk. Úgy, mint mennyben szent seregben megboldogítsuk. Isten áldjon meg Péter Pál! Isten áldjon meg Péter Pál! Hely nemzetséges virágszál! Hely
nevetséges virágszál. Hely jobb az Isten nálunknál, hely jobb az Isten nálunknál, sej csak maradjon házunknál, sej csak maradjon házunknál.